Köszönöm szépen. Ez egy nagyon érdekes kérdést kaptam. Miben látja másképp a várost, aki biciklin ül? És egyébként két sapimban is ülök itt, vagy állok itt most BM-s dolgozóként is, szeretettel üdvözlök mindenkit, nem csak eltésként. És hát én ugye környezetpszichológus vagyok, úgyhogy azt mindig deklarálom, hogy ha még eddig valaki nem realizálta volna, akkor mindig minden környezetben történik, mindig minden környezet vesz bennünket, minden esetben környezet vesz bennünket körül, így növünk, így fejlődünk, így tartjuk ezt az előadást, és természetesen így biciklizünk is. Azért izgalmas ez, mert ezzel, hogy sosem vagyunk környezet nélkül, ezzel tulajdonképpen akár az előző előadást is folytathatnám. Bizonyos értelemben az, hogyha valaki nem látja olyannak a környezetét, hogy ott biciklizhet, vagy sose tapasztalta meg ezt az érzést, akkor kisebb eséllyel válik kerékpárossá tényleg. De hogy ebben a helyzetben, a kerékpározásnak, ebben a helyzetében a környezetnek legalább annyi szerepe van, mint amennyi szerepe az embernek van. Miben látja tehát másképp a várost, aki biciklin ül? Mindenben, mondhatnám, és akkor itt a többi idő az felszabadul a többi előadónak, de nem, ezt nem tesszük meg, hanem nyilvánvalóan ezt a kérdést nagy erőkkel árnyalni kell, például, hogy mihez képest látja másképp. Pontosan erről szól egyrészt a környezetpszichológia, hogy amikor ember és bicikli és város és utcák és társak és autósok és a csoda tudja még kik vannak abban a helyzetben, akkor mindig ahhoz képest érdemes megérteni a célcsoportot, mondjuk ebben az esetben a kerékpározót, hogy milyen kontextusban van, milyen, mi úgy hívjuk ezt, hogy szociofizikai környezetben van. Nagyon inspiráló volt a kérdés, azért is mondtam el, hogy nem én találtam ki, bár nagyon büszke lennék rá, ha én találtam volna ki, mert hihetetlen izgalmas dolgokat lehetett ezzel kapcsolatban végig gondolni, és korán sem lesz vége, 6 perc múlva már vége lesz, de hogy a szempontoknak nem lenne. Abból indulunk ki, hogy mindenben, amikor környezetpszichológiailag gondolkozunk, akkor a test és a tér, a test és a tárgy viszonyában gondolkodunk, és egy csomó szempont, nyilván itt is kint a kiállítók is beszélhetnének erről, hogy hogyan lehet egy biciklit jól beállítani egy testhez, hogyan tanuljuk meg a testtartásunkat. Tehát ezt az összeillést, ezt lehet ilyen ergonómiai vagy biztonsági szempontokból is kezelni, de most nem így fogjuk, hanem például csak egy gondolatébresztés, vagy több ilyen kis gondolatébresztés, hogy tessék végig gondolni, hogy ez a fajta perspektíva, ahogyan mondjuk egy viszonylag gyorsan általam hajtott, a testem által hajtott, azért eléggé bizonytalan struktúrán, lineárisan kell előre haladnom egy valamilyen térben, ez legyen kanyarodás, vagy legyen egy egyenletes, vagy egy egyenes szakasz, ez a nézet, ez a fajta térélmény tárul elém, vagy ezt élem meg, kicsit feljebb ülök, mint gyalogos, és élem ezt, hogy én a saját erőmmel tekerem ezt a valamit, előre nézek, már a fejünk olyan, hogy előre áll. Ezek ilyen furcsa dolgok, hogy ezt így, de hogy ebből nagyon sok minden következik, majd mindjárt visszapillantó tükörről egy kicsit beszélünk. Ebben a kapcsolatban egy következő mozzanat, hogy mivel ez egy nagyon közvetlen kapcsolat a térrel, sőt, a kapcsolatom a térrel egy általam hajtott járművön keresztül valósul meg, nem úgy, mint a gyalogosnak, akinek ez más értelemben közvetlen térkapcsolat. Itt az történik, hogy az úgynevezett ambiens ingereket első kézből kapom, sokkal gyorsabban, intenzívebben sok esetben. Ezek az ambiens ingerek, azok a körülvevő és általában nem tudatosuló ingerek, amik itt esetleg bizonyos helyzetekben tudnak tudatosulni, egy hirtelen becsapó fény, vagy éppen egy hanghatás, vagy annak a kiküszöbölésének a kényszere, mondjuk fülhallgatóval, vagy egyebek, vagy éppen a szél. Tehát mindazok a körülvevő ingerek, ami mondjuk egy autóst egyáltalán nem érint, egy buszos, az csak látja, hogy a bringás, hogy erőlködik, amint a szembeszéllel megy, a gyalogos meg megtapasztalja. Egy nagyon másik fajta, viszonylag gyorsuló test- és térkontrollt eredményez ez a helyzet. Ugyancsak látják, és nem csak látják, érzik is azokat az úgynevezett affordanciákat, ez egy képzett szó, azt jelenti, hogy mit tesz lehetővé, mit hív, vagy éppen mit kényszerít ki a környezet, hogy hol lehet le vagy felhajtani, milyen a járdának a felülete, vagy akár a fejünkben az a fajta mentális térkép, ami kialakul egy városról, a biciklizhető, vagy éppen a nem biciklizhető, vagy éppen a konfliktusozható területek, ez mind ebből a közvetlen tér és környezet, vagy test és környezet kapcsolatban
kapcsolatból ered. Ez egy nagyon speciális mechanizmus, ahogyan a visszapillantó tükör működik már, ha van. Ugye ez egy másik történet, amikor meg kell fordulni, és az egész testtel kell tulajdonképpen belátni a teret. Az a fajta visszapillantós helyzet, amiben egy kicsit látom akár saját magamat is, ezt a helyzetet választottam. Ez egy kicsit analóg azzal, mint amikor ülünk a Zoomban, vagy nem tudom én hol, és a Covid óta először tapasztaltuk azt meg, hogy az egész meeting alatt látjuk saját magunkat. Sokszor csak saját magunkat. Ez egy nagyon érdekes, implicit, nem tudatosuló testséma változást okoz, mondtam, csak így villogtatjuk fel ezeket a témákat. Ugyancsak, ha már itt a testsémánál tartunk, nagyon izgalmas végig gondolni azt, hogy a többi kerékpároshoz, vagy éppen a többi járművezetőhöz milyen fajta személyes térközszabályozást tudok megvalósítani, szeretnék, vagy tudok megvalósítani, illetve kié az az adott tér. Fú, ez nagyon izgalmas, nem fogunk ebbe belemenni. Tehát hogyan észleljük azt, hogy ez a tér éppen kihez tartozik, és ezt mivel fogja kommunikálni felénk. Nyilván az egész tájnak, vagy térnek az élménye is ezáltal a nagyon speciális test-tér viszony kapcsán másképp képeződik le. Nyilvánvalóan akár egy éles határvonal is lehet a stresszes helyzetek és az abból kibicikliző ember élménye között. Nyilván a természetélmény és az ezzel kapcsolatos hangulati szabályozás. Nagyon sok kutatás mutatja, hogy az agyműködés is ténylegesen megváltozik, egészen másfajta hormon anyagok szabadulnak fel, és más, tehát ez nem csalás, nem ámítás, az a fajta jó érzés, amit az ember biciklin átél, mert muszáj, tehát ki fogja váltani ez a fajta test-tér környezetviszony. Az azért nagyon fontos, hogy ez a fajta viszony, és ez a test és tér reláció, és ennek kapcsán mindkettőnek az észlelése minden közlekedőnél más. Ez egy külön érdekes kérdés, hogy lehet, hogy intuitíve közelebb érezzük a biciklizőt a gyalogóshoz, mint az autóshoz, ebbe persze sok igazság is van, de az, hogy mondjuk egy rolleres, egy motoros, kismotoros, egy gyalogos, egy futó, egy körkorcsolyás és egy biciklis test-tér relációja milyen, hát ezt pontosabban kéne tudnunk. Tehát ebben biztos, hogy nagyon sok különbség van, és nagyon sok mindenben akár praktikusan is lehet előre haladni. Talán a legnagyobb különbség itt van, itt látjuk is, a két csoport között pszichológiailag, értem ezt, tehát a térélményben, és hát ebben nem fogok belemenni. Odáig vezet el ez az egész dolog, hogy hogy valaki hogyan biciklizik, hogyan viselkedik biciklizés közben, és mit gondol mondjuk a fenntarthatóságról. Tudom, hogy nagyon nagyokat ugrunk itt ebben a 8 percben, de ebben van egy lineáris kapcsolat. Az mind tulajdonképpen, ha nagyon szeretném, visszavezethetem erre a közvetlen testérélményre és az ebből fakadó pszichológiai folyamatokra. Utolsó mozzanat. Természetesen a bicikli rengeteg, nem csak ezt a közvetlen észlelési folyamatot is lehetővé teszi, hanem emiatt, hogy ennyire közvetlen test és tárgy kapcsolat van tulajdonképpen a kerékpár és a használója között, beindul mindaz, amit mi personalizációnak, személyre szabásnak hívunk, és ez tovább fokozza ezt a közvetlen kapcsolatot, tulajdonképpen az énünk részévé válik, és a ciklus indul újra. Tehát kezdjük előről, egy egészen másfajta ember mozog a városban azzal, hogy az identitásába beleépül a biciklizés. 8 perc, 20 másodperc. Köszönöm szépen a figyelmet. Köszönjük szépen. Az lenne a kérdésem, van-e egy kérdésre, még van idő. Van-e valakinek kérdése az előadóhoz? Ezek után? Igen, kicsit gyorsan kellett feldolgozni a témát. Igen? Hogy? Ja, halkan rá. Ja. Ezt én is hallottam egy kicsit. Akár én is be lehetett volna, de gondolom, bocsánat. De igen, akár mikrofon nélkül is. Mi van, ha több biciklije van az embernek? Majd így tartom. Igen, köszönöm a kérdést. Hát akkor nehéz helyzete van, olyan lesz kicsit, most persze poén, de ezzel együtt van benne igazság, hogy mint a több gyerek, vagy a több kedvenc tárgy. Tehát az se szégyen, hogy a gyerekek között van különbség. Ugye ezt mindig mondtuk, hogy egyformán kell szeretni őket, nem szeretjük őket egyformán. A tárgyakkal mindenkit nagyon, de hogy nem egyformán, és a tárgyakkal is így van. Tehát lehetnek kedvencek, lehetnek alkalomra választottak, ez az alapkötődés, ettől még meg lehet, de ez differenciálódni tud. Tényleg kötődés.
ez az érdekes, tehát ez ugye a pszichológiában fönn van tartva arra a szoros kötelékre, ami ember és ember között van, első verziója anyánkkal, és aztán ez burjánzik tovább. A fontos tárgyakkal, különösen azokkal a tárgyakkal, amit ennyit használunk közvetlenül a testünkkel, ott ez a kötődés, ez nagyon meg lesz. Miért fáj annyira, ha megrongálják, miért rossz, ha ellopják, hát ez csak egy tárgy, hát frászt, az az én biciklim.